Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Furán kilógok a képből néha. Szép estét kívánok! Csütörtök este van, úgyhogy játszunk egy kicsit, hiszen a csütörtök este a játéké. Ma pedig egy ilyen indie puzzle platformer game-mel fogunk játszani. Mondom, hogy ritkán játszunk ilyennel, de nem. Úgyhogy ilyennel fogunk játszani, mégpedig a The Pedestrian nevű játékkal, vagy című játékkal, című. The Pedestrian játékkal. Meglátjuk, hogy milyen. Olyan 2-3 órát írnak végigjátszásra, szóval ma biztos nem fejezzük be, mert ez a 2-3 óra ez azoknak, azokra érvényes, akik általában ügyesek ezekbe a játékokba. De meglátjuk. Úgyhogy kezdjük el. Szevasztok, hello para. Már is. Jó így kezdeni a napot. Pontosabban az estét. Na, úgyhogy el is indítom a gémet. Itt lesz majd. Na, várjátok. Remélem, hogy működni fog, mert most én konfigurációs ablakot látok. Meglátjuk. Reméljük, az irányítással nem lesz gond, mert ilyen joystickot meg ilyesmit dobott fel nekem. Jó, a nyilak működnek, VHSD működik. Hát legyünk most nővel, kivételesen, vagy szoknyás karakterrel. Egy pillanatot várjátok már, csak. Oké. Okay. Jó. Írja is. Hello. Igen, igen. Lesz holnap. Hogy ne lenne. Már nincs, hogy nincs óra. Jó, és akkor megint megnyomom az F-et. Akkor itt vagyok. Oké. Okay. Tutorial time. Jó, így tudunk ugrani. Azt hittem leesik. Kezdődik. Az. És így szerintem, aha, így nem lehet. Ezeket át, ó, hogy ne lehetne. Hát akkor így viszont sima.
Egyelőre. Jó. Oké. Megy ez. Ó, van ilyen létrás. Gondolom ezt akkor így kéne. Az fixen van ott. Itt mutatja is, hogy ilyen kis keretben van. Oké. És jövünk. Koromat? Hát... ezt még magamnak sem merem bevallani. Ó, és még van kulcs is. Vagy ez csak... E-vel veszem fel, oké. Okay. Jó. Világos. Jó, itt akkor, hogy kéne... tovább menni. Azt mondja, hogy ide, itt van egy kulcs, gondolom az ez az ajtóhoz kell. És itt kell majd tovább menni. Na de ide föl tudunk majd jönni? Jó kérdés, mi? Na. Akkor nézzük a sorrendet. Az biztos, hogy itt vagyunk, és ide, itt kell tovább jutni. Mondom, akkor ide kéne valahogy eljutni, hogy ezt az ajtót ki tudjuk nyitni. Akkor feltételezem, hogy erre kéne jönni. De majd mindjárt kiderül. Kétszáz IQ. Jó, megint a kulcsért kéne elmenni. Na de oda... Na ideig föl tudok jönni. Föl kéne menni a kulcsért. És itt átjönni az ajtón. Akkor... hát... lehetséges ezt így. Így keresztbe. Próbáljuk ki. Oké, itt lejövünk. Itt fölmegyünk. Fölveszük a kulcsot. És itten is vagyunk. Jó, mert ebben nincs full damage. Már best játék. Ó, van ilyen kar is. Hívjuk a liftet. Bonyolódik a helyzet.
Ja, ez még nyomógomb. Ó, és itt is lehet az F-fel előhívni ilyen, hogy mi mit vezérel. Csak ilyen segítség. Oké. Okay. Jó. Lassan megismerjük a játékot. Aha, és segít itt ez a kis post-it, hogy itt valami kis puzzle van. Amúgy magunktól lehet nem jönnénk rá. Úgyhogy van itt egy kapcsoló, ami ezt vezérli, illetve van egy gomb, ami ezt vezérli. Erre kéne tovább menni. Ez így mennyire tűnik hülyeségnek. Annyira nem is szerintem. Na itt akkor lejövünk, ezt bekattintjuk, visszamegyünk. De azt most miért kattint? Na, nyomjuk meg ezt is. Ja, az magasabbra megy. Fordítva kéne. Most már nem lehet... Ja, de, jó. Szerintem pont fordítva kéne. Igen, és akkor kinullázza izét az állást. Jó, mert először bekapcsoljuk ezt. Akkor ott beindul a dolog. Aztán bekapcsoljuk ezt, vagy rossz gombot nyomok, és akkor most tudunk felmenni. Így. Oké. Aha. Van ilyen lift is. Oké. Okay. Az nem tudom, mi az a flex. Nem biztos, hogy meg akarom tudni. Hívjuk a liftet, fölmegyünk, megyünk tovább. Na, oké. Okay. Itt a kijárat. Itt egy gomb. Ami vezérli ezt, tehát gondolom ez itt fölmegy, és akkor el tudunk alatta menni. És itt a létrával, hozzáférünk akkor ehhez a létrához. De mi van azon a létrán? Ott lefele. Hát gondolom. Ott lyukultunk ki majd ide, de ez csak egy feltételezés. Hát ez itt túl egyszerű lenne. Bár fene se tudja, mert itt is van egy létre, meg itt egy ajtó. Na akkor játsszuk le, bemegyünk az ajtón, fölmegyünk a lifttel, fölmegyünk a létrán. Följünk ide a lifttel, megnyomjuk a gombot, tovább megyünk a lifttel, és kint is vagyunk. Ez a terv. Szeretem az ilyen hadi terveket, amik így sikerülnek. Na. Nézzük tovább. Jó. A létre a kijárat. Itt a létre fölfele.
Van egy kulcs, itt van egy zárt ajtó. Meg van egy gomb, ami megint vezérli ezt a lapítógépet, vagy nem tudom mit. Jó, hát... ebből a teremből sehol nem lehet menni, az addig tuti. Hát, vegyük föl itt. Nézzük meg. Az biztos, hogy az nem baj, hogyha először fölveszük a kulcsot. Aztán menjünk tovább. De nem tudunk tovább menni. Ja, igen, mert passzolnia kell persze. Hát, akkor jöjjünk tovább erre. Itt jövünk erre. Nem férek ide. Oké. És akkor itt pedig jövünk tovább erre. Itt pedig föl. Ha minden igaz. Na nézzük. Itt a kulcs a hátunkon. Létre le. Megnyomjuk a gombot. Tovább. Itt pedig föl. És itt is vagyunk. Eddig szuper. Ó, és már jövünk ki az utcára. Most már kint vagyunk. Ez micsoda? Valamint egy akkumulátor. Ja, mert oda kell az akkumulátor. Igen. Benne vagyunk a Gameboy-ba. De jó. Már ha ez Gameboy, hát gondolom Gameboy. Na jó, de... És mit csináljak? Tegyem be valahol? Igen. Jó. És akkor ott fönn történt valami. Lehet kinyílt az ajtó. Ja, így mehetünk tovább. Oké, megyünk tovább. Itt valami, megint valami elektromos kütyű. Na nézzük. De jó. Megyünk le a lifttel. Jó, szét van esve itt minden amúgy. Itt is teljesen le van véve a burkolat. Na lássuk. Az ott... Pedig bíztam benne, hogy ez egy olyan game lesz, amiben nem lehet meghalni. Hogy feldobott? Oké, megint kirakózunk kell. Na lássuk. Erre tudunk tovább menni. Oké, ott földob a létrára. Tehát valahogy a létrára kell kiukadnunk. Mondjuk, feltételezem, hogy ide. Ez így túl könnyű, nem?
Igen. Hát, na jó, de akkor hogy? Ez itt valóban túl könnyűnek tűnt. Vagy el kéne oda vinni azt a kockát, és akkor arról tudok felugrani. Na. Valószínű amúgy az kell. Érdekes. De ez miért kell? Erre még nem jöttem rá. Tehát följövünk ide, itt átjövünk, megfogjuk ezt a kockát, gondolom. Mindjárt kipróbálom, hogy jól gondolom egyáltalán, mert lehet, hogy hülyeség. Na jó, de ott a... Ja, no, már elindulok visszafele. Tehát valamit ezzel a lézerrel kéne még kezdeni. Valószínűleg ki kéne kapcsolni. Mit csinálsz, para? A weboldalakkal. Valamit csinálni kell ezzel a lézerrel, azt tuti. Hát, na de mit? Értem, para. Az nem rossz meló. Meg kéne nézni, hogy ezzel a lézerrel lehet-e valamit kezdeni. Hogy tudok ide átjönni, mondjuk ezen az ajtón, így. Nézzük már meg. Ez így, ezzel nem nagyon tudok mit kezdeni. Gombot meg nem látok, ahol ki lehetne kapcsolni. Hát igen, para, ez ilyen klasszik. És mindig ezt mondom a hallgatóknak, hogy készüljenek a legrosszabbra. Mikor a userekről van szó. Na, gondoljuk végig. Ugye erre kell menni, és kéne valószínű az a kocka. Akkor valószínű az lesz, hogy csak ledobom ide ezt a kockát, aztán eljövök érte. Gondolom, abból nagy baj nem lehet. Jó, összekúszáltam itt a dolgokat, még a végén eltévedek. Jó, tehát eljövünk ide. Fogom, ledobom ide ezt a... Így. Visszamegyek. Mondjuk nem biztos, hogy ez így jó lesz, mert hogy viszem oda a kockát?
akkor még kell ezen egy kicsit dolgozni. Mert mondjuk most utólag át lehet ezt kötni. Á, nem. Lerezeteli. Jó, akkor gondolkodni kell, mert akkor ennek az ajtónak ide kéne csatlakoznia. Hű, most már kezdek teljesen összekavarodni. Akkor ezzel meg ide jövünk, ugye? Tehát fölmegyek a létrán, ledobom a kockát, visszajövök. Bot. És el kéne menni a kockáért. De akkor azt ide kéne... Nem. Ezt nem köthetem ide. Mert akkor nem tudom elvinni a... Tehát a kockát muszáj vagyok áthúzni ide. De lehet amúgy, hogy ennyi. Na még egyszer... Följövök ide, átjövök, ledobom a kockát, visszajövök, és hogy melyik a kockáért? Hát ez a kérdés. De lehet, hogy itt kicsit több a... Mert egy resetet. Ha lehet. Nem lehet. Nézzük már meg így. Hogy ennek van-e értelme. Sokkal esélye jobb szerintem. Akkor följövök ide. Hát... Esetleg így. Mert akkor följövök itt. Az ajtón be, ledobom a kockát, visszamegyek. Itt lejövök, kihúzom ide a kockát, na nézzük. Talán ez jó lesz. Ja, jó, föl, bocsánat. Föl kell itt jönni. Eddig jó. Most eljövök a kockáért. Megvan. Mi ez, tekercs? Ja, vezeték. És ide kell bekötni. Vajon letolja? Szuper. Oké.
Atyaig. Na jó. Hogy ott a poszt így segít, hogy innen vigyem el a vezetéket. Aha, ott a végén a vezeték. Az fog kelleni valószínű, de a kapcsolóba, a Gameboy-ba. Na, igen, és akkor itt fölvesszük, és itt megyünk ide, itt a kijárat. És ide létrán kéne följönni, úgyhogy nálunk van a kulcs. Hát, a kulcsot fölvetjük akármikor. Csak ugye tudjunk tovább menni. Hú, megint van kocka. Ami valószínű... Hova fog kelleni? Majd meglátjuk. Jó. Itt ezt a kapcsolót valószínűleg be kell kapcsolni, hogy ezen létrán föl tudjunk menni. Hát, ezt ide kapcsolom. Ezt ide kapcsolom. Hello, Horváth Pisti. Sajnos most nem számít a jelenlét. De azért üdvözöllek. Jó, tehát akkor ahhoz, hogy ide föl tudjunk menni, ugye be kell kattintani a kapcsolót, hát feltételezem erre kéne tovább menni. És akkor itt meg... el tudom úgy pakolni, nem tudom úgy elpakolászni, hogy jó legyen. Hát esetleg elhúzom ide. Úgy ezt ide. Hát, de ez még nem lenne lesz jó. Fölhúzom ide akkor. Beleakad a lámpába. Na, talán. Nézzük. Hát nem. Túl egyszerű lett volna. De miért nem tudok oda felugrani? Túl magas, jó tudom. De akkor hogy menjek át oda? Az, hogy föl kell menni, de akkor minek? Érdekes. Mert lehet, hogy ez fölmegy addig, hogy elérjem a létre, de arra föl kell ugrani, ahhoz kell akkor valószínű a kocka. Jó, akkor átalakítjuk. Hogy... Hát de ez meg ez az oldal, az a fura, hogy... Tehát ebbe a szobába, hát mondjuk innen be tudok menni. Kérdés, hogy annak van-e értelme.
Meglátjuk. Itt be tudok menni létrán, esetleg be tudok menni innen. És erre jövök tovább. Van ennek értelme. De a kockát, hogy viszem ki? Nézzünk már erre. Na. Jó. Értem, de akkor minek a kocka? Na, várjatok. Én már, hogy a kulcsé be kell menni, és valahogy vissza kell jönni. Így. Jó, már csak az a kérdés, hogy akkor oda át tudok menni, igaz? Így van. Jó. Megvan. Itt vagyunk, ajtunk nyit, föl kéne venni a vezetéket. Jó, na akkor a vezeték megvan. De el kell menni egy dobozi, hogy föl tudjak ugrani. Na, akkor a vezetéket itt hagyjuk. De nem föl tudok ugrani. Persze. Csak én nem tudok tovább menni. Ez kell a doboz. Fú, ez már kék színű, ez biztos már ilyen haladó. Jó. Itt a doboz. Erre megyünk ki. Két létre. Gondolom ez itt majd csak beárnyékol. Vagy mihez kell a kulcs? Jó, ez az ajtóhoz. Ja, és ez le van fixálva, ezt nem írom mozgatni. Feltételezem majd itt jövünk ki. Talán. De hogy hogy kapcsolom ezt be, úgyhogy nem... Érdekes. Mert ugye, hát lehet, hogy nem is erre kéne jönni. Hát, hogy először bekapcsolom ezt. Aha. Először leárnyékoljuk. Tehát eltjövök ide. Bekattintom vissza. Utána már le tudunk ugrani. Ez itt akkor mi? De kettőt nem tudok ugyanoda, nem. Hát, hogy akkor erre jövök. Na, nézzük. Bejövök ide. Itt lejövök, bekattintom. Átjövök ide. Kikapcsolom a lézert, leugrok, és jövök. De akkor mi van itt két létre? Oké. Na, másik. Jó, hogy az csak addig megy föl. Hűha. De én itt most lemegyek, akkor megint...
Igen. Viszont akkor miért jó, hogy azt föl, az, a, az ott föl, fölmegy? Kulcsot az emelőre. Hát... Lehet egyébként, és akkor így jönnénk, azt mondod. Tehát így bemegyek, fölteszem a kulcsot az emelőre, és akkor erre jövök ki. Jónak tűnik, jó ötlet. Csak a kérdés az, hogy ide hogy jutok el. Vagy akkor leárnyékolja, és át tudok itt ugrani. Nézzük már ezt meg. Mert lehet, hogy a kulcs leárnyékolja a lézert. Na, mindig rosszat nyomok. Úgy-úgy. És akkor itt már leeshetek, itt átmegyek, kikapcsolom, opa, és már itt is vagyok. Szuper ötlet volt. Szuper ötlet volt, Csaba. Oké. Na, ez is megvan. Ott még ír valamit, próbáljuk már ki, hogy... Ja, várjál, de kössük be először. Mert kell még egy akkumulátor? Mit írott, mi kell? Hát, mintha valami áramköri elem lenne. Nézzük meg. Na. Aha, hát... Ilyen IC vagy, nem tudom. Jó lenne látni, hogy hol a kijárat. Itt a kijárat. És itt kell majd följönni. Létre lemeg föl. Oké. Tehát hogy jutok el oda? Gondolom ez így túl egyszerű lenne. Oké. Meg nyilván nem is jó. Most nézem. De az biztos, hogy erre kell jönni. Mert ide nem tudok, tehát innen jövünk be ebbe a terembe, innen a létráról. Hát... Összepuzzle-ezzük ezt mindjárt. Mondjuk... Esetleg így. És akkor ide... Hát ez... Ez majd inkább ilyen visszafele irány lesz. Mert ide föl tudok ugrani, és kiukadok mondjuk itt. Oké. Ez az ajtó mondjuk bejön ide. Ez ide. Ez ide. Ezzel... és ez itt már nem jó. De nem is erre kéne jönni, szerintem. Nem, mert itt kéne megérkezni a terembe.
Na, kezdjük előről. Tehát itt kéne megérkezni, itt kéne kijönni. És szerintem... Hát, mondjuk ide kéne. Nem biztos, hogy ez jó. Mert ugye ezek itt alapvetően a... Mivel hogy magas, ezért kvázi az irányt meg is határozza, hogy ugye felugrani nem tudok, tehát erre kell jönni. Más opció nincs. Kéne egy létra, amire föl tudok ugrani. Hát mondjuk ez. Például. És akkor nem erre jövünk. Akkor ez az út, ez hát... Persze majd meglátjuk. Tehát erre jövünk. És akkor valahogy ki kéne lyukadni ide. De itt megint nem tudok felugrani. Aj, na nézzük újra. Na, elvesztem a fonalat. Az biztos, hogy ez kell. És akkor nézzünk ki utat. Mondjuk eljövünk erre. Vagy erre. Ez a kettő, ez mintha egyforma lenne. Kvázi ez mindegy szerintem. Sőt, mintha... Tehát ezek is egyformák. Jó. Na akkor eljövök erre. Itt egy létra. De ezen a létrán, mondjuk erre. Hát igen, másnál nincs. Akkor erre tudok tovább jönni. Itt erre tudok tovább jönni. És akkor itt meg ki tudok menni. Na jó, akkor már csak ide kell eljutni, ami mondjuk... Hát... Erre. Nézzük. Ja, amarra, bocsánat, bocsánat. Erre jöttem be. De ezt nem kötöttem oda. Ja, rossz helyen van. Jó. Oké, és ne gyerünk. Para már látta. Persze, itt nem tudok felmenni. Köszönöm, gondoltam. De nem fölfele kéne menni. Tehát itt az a baj, hogy ha fölfele sehova nem tudok úgy kiukadni, hogy ide ide. Az úgy jó, nem? És akkor, ha itt jövök lefele... De ez megint nem jó. Biztos vagyok benne, hogy közel vagyok. Restart? Mm-hmm.
Teljesen összekavarodott most minden. Mindjárt jó lesz, csak végig kell gondolni. Mert megint itt a kifele irány az, ami érdekes lesz. Ide kéne kiukadni szerintem. Nem, oda nem tudok. Hoppá. Mert ide bejövök, itt átjövök ide, innen ide, itt felveszem az áramköri elemet, itt átjövök, és nem ide, hanem így, ez pedig ide. Talán, de nézzük meg, itt föl tudok jönni, itt át az ajtón, itt le, felveszem az elemet, az ajtó, le a létrán, át az ajtón, föl a létrán, és elvég ott vagyok. Na nézzük. VR Gaming, így van. Na, akkor megvan a chip is. Na, és akkor ezt hova kellene tenni? Tegyük be a gépbe, gondolom. Így van. Ez a Game Boy már majdnem színes is lesz. És nyitva az ajtó, mehetünk tovább. Két egy achievementet. Shouldn't have come down here. Ezt így rádom, akkor... Oké. Na. Itt vagyunk a metróban. És itt most nincs segítség. Ja, a számokat állítom. Miért gyanúsod nekem az a 199? És beindul a metró. Megjöttünk. Örülök, hogy nem daraboltak fel. Le a csatornába. Oké.
Vissza. Valószínűleg ez fog kelleni. Visszük magunkkal. Hát, parazi. Várjunk még ezzel, mert... Na jó, gondolom ez földob minket. Igen, veszélyes ez parai, gondolkodni kell. Sokszor nehézé teszi a dolgokat. Na lássuk. Nem jött be. Azt hittem ez is ilyen kilövős. De akkor nem. Hát akkor... Akkor följövünk. És bekapcsoljuk ezt. És az miért jó? De komolyan. Hát mindegy, először szerintem be kellene kapcsolni, de odáig meg nem mehetek föl. Akkor először... Ezt kellene bekapcsolni, de oda meg hogy megyek föl? Hello Ninja Rákul. Mondjuk följövök ide, oké. És akkor... Innen meg mondjuk ide. Hát akár. Ezt bekapcsolom. Ez föl fog menni. Hát a jó ég tudja meddig. Láttam itt, hogy pereg a flex. Na jó, nézzük meg, mit csinálnak ezek a kapcsolók. Rendben, Ninja Raccoon, vettem. Nem fog sokáig. Holnap amúgy komoly témáról fogunk beszélni, úgyhogy... vigyázni is kell. Ott volt egy kulcs, majd ne felejtjük el. Na, kim vagyunk az utcán. Ez fontos. Ó, itt megint gyűjtögetni kell. Jó, hát nem tudom. Jobbra egy konditerem, és tényleg. Ők lehet nyitva lehetnek. Na, kell egy... kell vezetékkulcs, doboz meg... flexkorunk. Ha azaz. És majd arra a létrán tudunk kimenni. Hát menjünk akkor először a konditerem fele. Még itt a húzat lengetés a dolgokat. Na hát erre biztos nem tudunk így jönni, úgyhogy ezt a kockát oda toljuk.
Oké. Ora, így sose gyűlik össze. Mikor lesz így VIP vacsora? Na, itt a vezetéket kell összegyűjteni. Ott a vezeték, ott a kijárat. Aha. Erre föl tudok ugrálni. De itt szerintem ezek a nyilak azt jelzik, hogy fönn akad a vezeték, hát majd meglátjuk persze. Jó, és ezt nem lehet mozgatni. Super Csébala. Örülök, hogy sikerült megcsinálni. Jó, hát erről jöttünk, gondolom itt le kell jönni a létrán. Itt van egy kulcs. És vissza kell jönni a létrán. És szerintem ide át kell jönni. És erre tovább. Nagyon fontos, hogy vigyázni kell, hogy a flex bele ne érjen a fejünkbe. Michalona, azaz, azaz. Hát igen. Na nézzük, hogy jól gondolkodtunk-e. Nem. Ez rögtön kiderül. Kell a doboz. Vissza tudok menni? Oh shit. Ott maradtam. Ami érdekes kérdéseket vet föl. Hát igen, para, ez most igen, jó sikerült. Na, hát akkor csináljuk úgy, hogy ide átjövünk a teleport kapun. De az úgy nem lesz jó. Mert ezt így nem engedi összekötni. Tehát a fő, tehát fő kéne venni a kulcsot. Hogy ki tudjam nyitni ezt az ajtót. Megnyomom a gombot, gondolom elindul fölfele ez a mit tudom én mi, kiárnyékolja a lézert és föl tudunk menni a tekercsére. Eddig a terv hibátlan. Ahhoz, hogy a kulcshoz hozzáférjek, az meg kell ez a doboz.
De hogy? Tehát vissza tudok jönni. Hát ezt kipróbálom. Lehet, hogy semmi értelme nincs. Hát nem így gondoltam. Hát én nem tudok. Nem egyirányú a dolog, úgy tűnik. Na, kezdjük előről. De ide csak úgy tudok felugrani, ha van doboz. Tehát a dobozt valahogy ide el kéne hozni. De nem tudom, hogy... Tehát nem tudok visszajönni akkor, hogyha... Más elképzelésem meg így hirtelen nincsen. Vagy vissza tudok jönni, csak én vagyok a béna. Nem tudok visszajönni. Vagy föl lehet ugrani, csak... Az előbb nem tudtam. Na. Nem tesz vissza. Na, most visszatett. Jó. Hát de onnan se fogok tudni felugrani. Ez kizár dolog. Beveri a fejét. Hát az biztos, hogy a létrát ide kell kötni. Mert hova máshol. És akkor... Itt átjövök és ennyi, és itt... Tehát nem tudok már visszamenni. Hát ez most feladja a leckét. És tényleg nem tudok visszamenni. Vagy csak nem látom, hogy hogy kéne. Hát. Mert máshogy nem tudom összekötni, tehát ugye ezek az összekötési lehetőségek vannak csak. Vagy esetleg máshova kéne az ajtóval menni. Hát de ide miért mennék az ajtóval, amikor tudok létrán menni? Ide meg... Oda meg nem tudok. Tehát nem engedi betenni. Tehát ide kéne jönni. Itt az ajtón. Mert szerintem a dobozt ide be kell tenni. Mondjuk kérdés, hogy egyáltalán a létrán le tudom-e vinni. Hmm.
Hát mondjuk ilyet is tudunk csinálni, ez kétségtelen. Csak hát... Hát de hogy... Jó van, na nem tudtam, hogy lehet ilyet csinálni. Fene se gondolta. Na gyere. Oké, köszi Ninja Rákul. Na megvan a vezeték. De ez hova kell? Ja, ide. Csak oda még nem tudok, meg kell a doboz. Jó, akkor vegyük fel a dobozt. De hol a doboz? Az micsoda? Ó, így kapcsolom be. Világos. Ja, kötögetünk. Megvan a kocka. Ez szuper. Gondolom az lesz az utolsó. És ide valahogy be kell jönni. De előtte aktiválni kell a liftet ezzel a gombbal. Na várjatok, nem keverem össze, mert össze van ez már így is keverve. Na, egy ajtó van. Erről jövünk. Ezt a padlót itt aktiválni kell, meg gondolom majd erre kell tovább jönni. Hát reméljük ez földob. Bekapcsoljuk a kapcsolót. Azzal hívjuk ezt a liftet. Oké, de akkor hogy jutunk el oda? Hát ez túl nyilvánvaló lenne. De még nem kizárt, hogy jó, amúgy. Jó. Hát itt tovább kéne jönni valamerre. Mindjárt. Kiagyaljuk, hogy ez így jó-e. Mert az a kulcs, az viszont kellene. Ugye ide. Hogy be tudjuk kapcsolni ezt a padlót. Hogy el tudjunk jönni ide. Hát... Nem. Igen. Hát akár. Na, játsszuk le. Eljünk ide, bekapcsoljuk a liftet. Eljünk ide, ez elvileg földön minket. Ide. Átjövünk ide.
itt hívjuk a liftet, lemegyünk a kulcsért, följünk ide, kinyitjuk, és vissza is kéne jönnünk. Hát, nézzük. Nem lesz jó. Véletlenül tovább nyomtam a liftet, mint kéne. Gyere! Shit. Újra. Megvan a kocka is. Zsír. Oké, na akkor ezt fölvesszük. És szépen itt ezt... Hát bekötnénk, csak kéne egy kulcs. Jó, akkor gyerünk a kulcsért. Meg majd kell egy flexkorunk is. Felakadtunk. Nem stresszesek ezek a flex korongok. Nem látta senki. Francba. Te itt... Hát visszafele nem lehet menni. De valahogy le kell árnyékolni ezt a... azt a lézert. Hozzam ide a... nem, biztos, hogy nem. Hát azért olyan sok eszköz nem adott a kezembe, maradjunk annyiba. Így a játék. Többször nem ölöm meg, szerintem, de... És itt semmi nincs, tehát... Mármint, hogy...
Hát nem hiszem para, bár... Nem... Vagy hoznom kéne valamit magammal a... Hát mit? A... Simán csak lejti. Az mi? Ninja Raccoon tényleg? A lényeg, hogy jó ritmusba sikerült elugrani. Mondtam, hogy ügyes vagyok. Röptibe fölkaptuk a kulcsot, mehetünk tovább. Hát igen, az mondjuk egy megoldás lenne valóban Ninja Raccoon, csak hát na, ja, innen kell akkor a kulcsot tovább vinni, és itt a kijárat. Itt egy lift. Jó. Ez le van tűzve, sőt mindegyik le van tűzve. Ami nem mondom, hogy nehezít a feladaton, de még az is lehet. Jó, hát akkor kezdjük el. Hú, két kulcs is van. Két kulcs is van. Ó, Ninja Raccoon, köszönöm szépen. Az 5 hónapot. Hát igen, így biztos, hogy nincs gond a reklámokkal. Mert így akkor nem lesznek. Köszönöm szépen. Na nézzük. Azt mondja, hogy valamelyik kulcsot ki kell vinni. Ugye van itt egy kulcs. És mondjuk ide föl lehet jönni. Hát viszont ide kell egy doboz. Ami itt van. Hát ez most csak így behúzom ilyen iniciálisan, hát ha van ennek értelme. Lifttel föl kell jönni ide. Innen tudok tovább menni. Mondjuk tegyük fel, hogy ez a kulcs lesz az, amit kiviszünk. Talán. Viszont akkor a másik kulcs... Az itt van, és itt a zárt ajtó. Ezzel meg eljövünk ide. Na várjatok, nem így. Így biztos nem jó, hanem így. És így se jó. Esetleg így. Hű, talán így jó lesz. Följünk ide, innen ide, megfogjuk a kulcsot, lejövünk, kinyitjuk az ajtót, fölmegyünk a lifttel, bekattintjuk a másikat. Ezzel átjövünk ide, följünk a lifttel, ide át, megfogjuk a dobozt, áthúzzuk erre,
Felugrálunk, megfogjuk a kulcsot, és kivisszük. Megvan a terv. Már csak a kivitelezés kell, hogy jó legyen. Na, megvan a kulcs. Oké. És az kell ahhoz, hogy be tudjuk kötni itt az áramkört. Vagy hát össze tudjuk kötni a... Na most ez... Oké. Jó. Oké, és azt oda kötöttük, de ugye kell még az a... Hát, fogalmam sincs, hogy mi ez. Plexikorong. Na, ott van-e a flexkorong. Arra visszük ki. Ó, megint ilyen teleportkapus megoldás van. És ezt nem bírom átvinni. Jó, hát... Mondjuk lehet, hogy egyszerűbb a dolgunk. Mert akkor, hát ezt az egy lehetőséget tudom itt összekötni. Még ezzel átjövünk ide. Várj, ezért nézzük, mert... Ez a létre nekem így gyanús. Na, ide kell kiukadnunk, az biztos, hogy ide teleportálnunk kell, mert ez itt, ez a fal, ez itt egybe van. Ja, ezt ide, persze. Csak akkor a sorrendet egy picit át kell variálni. Akkor ez így nem lesz jó. Tehát... Na várjál, megint létrázok, pedig lehet, hogy nem is kell. Tehát... Átjövök ide. Ha, de ez így nem működik. Na, ez így fog már működni. Csak annak meg nincs értelme. Mert ennek ide kéne jönnie. Így van. Viszont akkor... Lassan nem látom át. Ja, meg vinnünk kell a kulcsot, azt ne felejtsük el. De szerintem akkor ide kéne jönnünk, ide be teleportálni, csak ez... Az nem fog működni. Hát lehet Ninja Raccoon két teleportkapu, az már egy végtelen teleportkapu. Csak nem tudom úgy egymásra rakni, vagy... Tehát, hogy... Ha az egyiken bemegyek, akkor ott már nem tudok visszajönni, tán. De majd mindjárt kiderül, mert lehet, hogy ez se igaz. Na, ami biztos, hogy föl kell vennünk a kulcsot. És... Hát innen ki kell teleportálnunk, azt tuti. Mert innen sehova. Tehát nem tudjuk vinni a kulcsot magunkkal. De akkor azt csináljuk, hogy innen átteleportálunk.
Így. Meg így. Nem, ilyet nem lehet, várjál. Nem. Vagy át lehet. Hát még akár jó is lehet. Na nézzük meg. Próbáljuk már ki. Jó, átjöttem ide. Ami mondjuk lehet, hogy sokat nem csináltam, de... Határozottan nem sokat csináltam. Teszegetem össze-vissza. Ez így nyilván nem működik. Az úgy túl egyszerű lenne. De visszafele meg minek mennék? Igen, így meg lerezeteli. Hát igen, nincs a rákun, ez valóban probléma, de... Hát sajnos más opció nincsen. Vagy hát volna, csak... Na, ez nem az igazi. Biztos, hogy teleportálgatni kell össze-vissza ezt a klub. És valahogy ide kell teleportálni, hát... Nézzük meg akkor ezt, mert ezzel szerintem be tudok teleportálni ide. Jó. Na megvan a kulcs. Ez már egy fél siker. És akkor most lehet, hogy... Hát ez a baj, hogy átkötni meg nem köthetem át, mert akkor... Akkor resetel. Esetleg azt tudom, hogy... Hogy is? Átjövök ide. Annak van értelme? Mert beugrok ide, átteleportálok ide, átjövök ide, át ide. Ah! Na, még akár jó is lehet. Várjátok már. Oké. Oké. Oda néz. Ennyi. Meg is van. Hát, azt nem tudom, hogy lehetséges, hogy egyszerre megy mindenkinek. Azt hiszem, hogy ott tudok, hogy én indítok reklámot, csak nem tudom, hogy az számít-e. Valahogy tudok indítani, de... És akkor ilyen reklámblokkot beteszek. Mivel nem, hát, na mindegy. Ja, várj, ezt le kell vinnem a izébe. A számítógépbe. Ez egy tekercs. Jó, és ki is nyílt ott a... Mi nyílt ki? Ja, fönt a létre. Kinyílt a létre. Na. Tovább jutottunk.
Jó, megint tovább megyünk itt a számkóddal. Hát kitalálunk majd valamit ninja lelkünk, bár az az igazság, hogy nem nagyon tudok már. Mert hát ilyen a platform. Max olyat lehet, hogy... Hát nem tudom. Gondolkodok rajta. Hát igen, ez abszolút jogos. Embertelen reflexek. Az az achievement. Na jó, itt is szerelnünk kell. Kell vezeték, izzó, már ha az izzó, nem egy léghajó, gondolom. Meg kell egy doboz. Na hát akkor kezdjük a vezetékkel, ha tudjuk. Megint a teleport. Jó, erre kell kimenni, és ide kell egy kulcs. Ez eddig tuti. A kulcs pedig itt van. És mondjuk ide lehet lejönni létrával. Tegyük fel. Közel se biztos, hogy jó. De annyira nem is tűnik rossznak. És akkor mondjuk... Hát... Hát ez gyanús, mert ez így biztos nem oké. Az úgy nem lesz jó. Úgyhogy akkor valószínű innen kell majd jönni a teleport kapu segítségével. És akkor esetleg így. Ja, és itt a tekercs. Itt a tekercs, ami kell. Tekercs vezetékna. Hát ezt meg mondjuk így. Csak valahol el kéne most teleportálni. Hát mondjuk ide. És akkor itt jövünk tovább. Na nézzük. Vegyük fel a tekercset. De a kulcsot miért hozom magammal? Ezt lehet, hogy itt kéne hagyni, mert ide kell majd a kulcs. Hát itt hagyom, meglátjuk. Oké. Jövünk erre le. Jó, itt a teleport.
Na már ez nem pont... Így akartam én ezt. Végül is így is jó. Nem is tudom, már ez az ajtó. Ja, ide vezet. Ja, kapcsoljuk már be. Ó, ezt kéne bekapcsolni. Shit. Ez baj, mert... nem tudok visszamenni szerintem. Ami nem jó. Mert ezt kellett volna kikapcsolni. Ja, amikor a kulcsot idehoztuk. Na, akkor jó lesz ez csak. Ó, hogy is volt? Igen, ide teleportáltunk. Megfogtuk a kulcsot, ezt ide lehoztuk. Ezt itt ki kell kapcsolni. Igen. What? Nem értem. Ja, mert ezt meg bekapcsolja akkor. Oh. Ha. Ne jó para, így gyorsan volt. Mert az a baj, hogy vagy ráteszem csak a... Na. Igen, most vissza kéne menni. Igen. Lehet, hogy csak annyit csinálok, hogy ráteszem. És ha bekapcsolom, akkor elvileg föl fogja dobni. Na, várjál. De itt megint nem tudok visszamenni. Na, várjál. Túl komplikálom megint a dolgokat, az, az igazság. Tehát... Nem, önmagában se egyszerű, hát még ha túl komplikálom. Jó, hát valahogy ide el kell jutni. De ez az, hogy tényleg most... Ez zavar itt össze. Ezzel nem tudok mit csinálni, ez a lézer. Na, kezdjük előről. Hát igen, így is előről lehet kezdeni. Ebben igazad van. Jó. Na, a tekercs az itt van. Még célszerű lenne... Szerintem ide jönni. Akkor ki is tudunk jönni egyúttal. De az tényleg kell a kulcs. Hogy csináljuk ezt a kapcsoló dolgot? Mert ez ugye az egyszerűbb dolog, de az akkor, amikor itt vagyok, akkor már ki kell, hogy legyen kapcsolva.
lehetek valamit kipróbálok. Nem mondjuk nem így. Teleportálnunk kell először. Nem kötöttem hozzá. Ja, de hozzá kötöttem. Nem jó, nem ide akartam. De ezt muszáj ide kötnöm, tehát ezt ide nem tudom, azt tudni. Mert akkor a kulcsot nem bírom kivinni, ha ide kötöm. Na. Most ezt kikapcsolom, csak megnézek valamit. Fuck! Igen. Ide kellett volna jönni. Semmi probléma. De ez továbbra se... Továbbra se. Ha lesz így jó. Hogy erre hozzam ki a kulcsot. És erre jöjjek vissza. Hogy újra tudjak teleportálni. Na várjunk. Átjövök ide, ide le. Kulcsot... Erre elhozom. Kikapcsolom a... Hát talán... Na, persze nem biztos. Nem, így se lesz jó szerintem. Bár... Hát... Még akár jó is lehet. Próbáljuk meg. Na most itt van minden cucc. És vissza tudok menni kikapcsolni. Ha. Ajtó kinyit. Tekeresz ki visz. Viszlát. Jó, akkor a tekercs megvan. Hát, gondolom ezt... Aha, ide kell majd a doboz, hogy tudjam tovább tekercs, megint tekercset mondok, a vezeték megvan. És ide kell majd a doboz, hogy föl tudjak ugrani. Úgyhogy akkor menjünk a dobozért. És itt vagyunk a szobron. Oké.
Ott a doboz. Ezzel ki lehet kapcsolni a lézert. Itt meg van a kijárat. Mondom, ez így túl egyszerű lenne, mi? Ja, és már tégláktól nem tudom mozgatni. Aha. Na, hát akkor... Gyanús. Mert ha itt átjövök, akkor valószínű itt a lézer. Ezt még nem is tudom, hogy ki lehet-e kapcsolni. Hát egy kapcsolót látok, úgyhogy valószínű nem. Jó, az vagyok ebbe a teleport kapuba, hogy elég csak belemenni, és akkor tudom magam mozgatni. Hát már amennyiben ez jó. Ide is el tudok jönni. Viszont ezt, hát, valamelyest tudom mozgatni. Hát ez meredek, nézzük meg. Oké. Hát... Mondjuk ide jönni meg nem sok értelme van, gondolom. Ja. Még flexkorong is van, nagyon jó. Jó. Na most itt vagyok ebben. Hát... Nem, ott kisatírozza, hogy nem lehet. De itt, ha most kiugrok, biztos, hogy a lézer... Hát... Ezt még sehol nem tudom mozdítani. Érdekes. Mert valószínű erre kell tovább jönni. Csak... Hát igen. Kérdés az, hogy ezeken miért van ilyen teleport kapu. Ha csak nem. Ezért. Mekkora gaming élmény volt ez. Na jó, csak most... Igen.
De itt ugye... Így ugye... Hát... Jó. Megoldottuk. És akkor most följövünk ide. Nem, oda nem lehet. De már... Shit, akkor csak vissza. Mert akkor a másikba kéne. Na jó, és abból hogy megyek akkor tovább? Mert kiugrok ide, de itt nem tudok felugrani. Úgy volt. Hogy volt? Már elfelejtettem valahogy így, ugye? Nem. Hogy volt? Így, így. De ez ott... Na már elfelejtettem, hogy volt, nézzétek meg. Na, gyerünk át ide. Azt tuti. De ne... Így. Vagy nem így? Hát hogy volt? Na. Na, várjál. Már... De ez volt így. Ó, megőrülök. Tehát ebből jövök hát ide. És annyi igazából. Nem? Így van. Jó. Innen meg ide. Nem tudom, miért bonyolítom túl. Jó. Na és akkor innen kéne tovább menni. Hogy is volt, hogy... Ebbe, de ugye... Itt ugye problémás volt, hogy... Hogy menjek tovább onnan.
Köszi, para. Lassan már fáradt vagyok azon. Lassan be is fejezzük szerintem. Még megpróbáljuk ezt a részt megcsinálni. Na. De... miért nem tudom úgy beállítani, hogy... hogy átmenjen? Nem, egyszerűen nem tudom, hogy kéne úgy, hogy... Igen, igen, lesz persze. Valorantozni fogunk holnap. A holnapi program az a Valorant lesz. Ó, srácok, komolyan mondom. Hülyét kapok. De hogy... Csak az a baj, most meg... Na, így. Komolyan tökön szúrom magam most meg. De miért nem megy ebbe át? Ide bezzeg átmegy. Na, akkor lehet, hogy rosszul csináljuk. Oké, para, hello, hello. Köszi, hogy itt voltál. Na, mert ugye ide nem... Remek. Egészen elképesztő sikerült átjönnünk. Jó, és akkor innentől kell figyelni, mert itt akkor át kéne jönni ebbe. Mivel egy másikban nem igen. Oké, és akkor most kéne ide. Ja, mázlin volt még, pont sikerült venni. Mostanában még kevesebb van, mint akkor, és akkor sem volt sok, amikor én nekem sikerült. Nem tudok felugrani, úgyhogy tudja, hogy ide kell. Na. Csak meg lesz. Őrület. Megvan a kocka is. Föl is dobtuk oda.
Jó. Na, még akkor nézzük meg ezt az izzót. És akkor szerintem ma itt fejezzük be. De ezt az izzót még mindenképp elhozzuk. Na, a változatosság kedvéért nincs teleport, aminek kifejezetten örülök. És akkor merre kéne menni? Na! Hát, valószínű erre. A kijárat pedig itt van. Hát, gondolom ide föl... Hát, itt a kocka. Ez valószínű kelleni fog, hogy ide fölugorjunk. Már egy ránézésre. Itt az izzó. Itt meg sok-sok létre. Jó, hát... Mondom, ezt a kockát itt az ajtón kell kihonszolni. És mondjuk át kéne hozni ide. Rátolni erre, ez földobja ide. Persze be kellene, hát valószínű ezt majd be lehet utólag is kapcsolni. De az, hogy ide eljussunk, ide csak ajtón tudunk eljutni, az meg ez. Hát, mondjuk. Még akár jó is lehet, próbáljuk ki. Na várjunk. Mert akkor ide, igen. Na nézzük. Ó, de ide is kell a kocka. Ez akkor sok mindent megváltoztat. Na de azért próbáljuk meg. Jó, azt ott, hát ha más nem bekapcsoltuk. Ezt most kitoljuk ide. Ja, nem, ezt most kikapcsoltuk. Aha. Akkor be kell, amiről azt hittem, hogy bekapcsoltuk. Melyik is volt ez, talán? Oké. Mondjuk... Igen, az a baj, hogy... Ettől még az izzó az nem lesz meg. Mert itt... Nem tudok felugrani. Viszont egy dobozka van, és amoda is kell szerintem, de mindjárt megnézem, hogy oda kell, hogy fel tudjak ugorni. Persze, hogy kell. Na, akkor újra, mert így akkor ez nem jó. És itt először ide kell akkor a doboz. És utána még át kéne húznom amoda is. Legalábbis úgy gondolom. Mert az jó volt, hogy ide földobtam, akkor lehet, hogy innen ide kéne jönni. Megfogni az izzót. Elvinni. Hát... De ide hogy jutok el? Ez a kérdés. Mi ide is kell a kocka?
Vagy máshova viszem a dobozt. Hát, de máshova nem tudom. Még behozom ide. Annak sincs sok értelme. Na, hogy az izzót, azt meg tudom fogni simán. Azt fölviszem a létrán és kész. Csak az itt kéne lenni a kockának. Így volt az előbb is. Ja, nem így volt. De így meg... Hát... Mondjuk erre is tudok jönni. Ha itt a doboz az csak egy helyen tud lenni. Játsszuk már le ezt. Mert nekem ez fura. Mert itt el tudok jönni, de az izzóért már nem tudok fölmenni. És ez csak egyszer működik, ráadásul. Itt meg föl tudok jönni a dobozért. Ezt el tudom idehozni. Másik. Igen, ez. Jó, itt megvan a doboz, és akkor most idehozom az izzóhoz. Itt felugrok. Ez eddig szuper. És akkor... Ide hogy ugrok föl? Mert itt kéne tovább vinni. És ide kéne most a doboz. De hogy hozom ide? Mert ideig meg nem dobja föl. Hát ez egy jó kérdés. Nem látom, hogy merre kéne. Jó, nem ide. Másik. Nyilván nem ez volt. Ez. Ez oké, földobja ide, de ezt csak ide tudom húzni. Ennek meg nem sok értelme van.
kezdjük előről. Gondoljuk végig. Azt tuti, hogy... Hát nem tuti ez se, alapvetően. Esetleg a végén dobjuk föl, azt valahogy áthúzzuk. Innen valahogy ki kell húzni. Hát ha ide föl húznám, annak semmi értelme, mert itt úgyis leesik. Ha egyáltalán le tudom ide tolni. Hát ezt más nem látok tényleg, ezt elhúzom ide, és itt földobatom ide. Csak már ennek az ajtónak itt lent mi más értelme lenne. Ugye annyit tudok variálni, hogy hát mondjuk ide húzom, de akkor meg itt nem tudok felugrani. Mert hát vagy azt... Hát nem tudom. De így... Hát még akár így... Így nem is biztos, hogy olyan... De hogy fog... Ide kerülni? Tehát ez a gondom, hogy... Ha... Ide földobom, az oké, okay, hogy itt lesz, de hogy fog ide kerülni a doboz? Kb. Sehogy. Valamit nagyon nem látok itt. Mert itt felugrani nem tudok, tehát ide biztos, hogy kell a doboz. És akkor itt eljövök a dobozért. Jaj. És ezt itt földobhatjuk. Viszont akkor itt lesz a doboz. És itt föl tudok ugrani, csak nincs ám az izzó. Tehát az izzóért meg el kell menni. És... Nem. Hát, ha csak nem, de... Az a baj, hogy az tudja, hogy le fog esni itt a doboz. Mert esetleg még... Hú, hogy is? Hát, de akkor... Tehát elhúzom ide a dobozt, de ez nem fog itt megállni, nem leesik ide. A sarokba. Mondom, ez a két ajtó biztos arra van, hogy ide tudjak jönni. Csak hát akkor...
Mondom, most megint ugyanazt csinálom, aminek sok értelme nincsen. Nem is jó helyen vagyok. Ja, most akkor ide húzom a izzóhoz. Tök jó. Megvan az izzó. Hát... ezzel se tudom most mit csinálni, különösebben. Mert ide föl tudom hozni, de itt se tudok felugrani. És a doboz pedig itt van, tehát ezt... és sehogy se tudom innen elvinni. Tehát hogy hozom ide föl? Ajajaj. Még az a helyzet, hogy már este van és még gondolkodni se úgy megy el ilyenkor. Hát kipróbálom még ezt, hogy... de az se jó. Nem tudom, hogy hova kéne dobozt tenni komolyan. De hogy kéne áthozni ide. Ez most tényleg jó feladja a leckét. Ezt itt letolom. És... ennek tényleg semmi értelme most, mert... megint ugyanoda tudnám vissza... ugyanarra a szintre menne vissza. Én nyilván átkötni meg nem tudom menet közben, mert akkor visszaáll az eredetire. Na hát ez most tényleg feladja a leckét. De lehet tök egyszerű, csak én nem látom. Nem tudom, tényleg. Mert vagy itt van a kocka, vagy itt. Most az, hogy ide húzom a izét, ez itt le fog esni a kocka. Azt tuti. De rán megnézem. Most egy csomó minden nincs összekötve, de... de ott teljesen leesik ugyanúgy. És annak sincs értelme, hogyha ide húzom.
Bár... Na, várjátok. Mert itt akkor az a terv, hogy... Mi a terv? Hogy ide elhúzom, leesik. Ide teszem a dobozt, elmegyek az izzóért. Fölviszem az izzót. Visszajövök ide, elhúzom, bekattintom is. Na. Ez már egy terv. Oké. Azt tudja, hogy az oda leesett. Erre is kell. Erre. Behúzom az izzóhoz. Fölviszem az izzót. Ezen a létrán. Vissza. Föl kéne menni ide. Bekattintom. És megvan a doboz. Jó, hát... Este van már. De ez tényleg nehéz volt. Már most nekem speciál. Jó, úgyhogy megvan az izzó is. Kérdés, hogy hova kell tenni. Szerintem a gépbe kell ezt is. Így van. Jó, és akkor arra tudunk majd tovább menni. De nem ma, hanem majd folytatjuk. Hát, szerintem jövő héten. Jó. Nagyon tetszik a játék, szerintem nagyon jól néz ki, és nagyon jók a rejtvények is, tényleg agyalós. Nehéz, nehéz, és az a jó, ha nehéz, ugye? Úgyhogy mindenképp folytatjuk, viszont mára tényleg elköszönök, hiszen későre jár, este van már. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm a followokat, szubokat, csíreket, donéteket, de tényleg legfőképpen az, hogy itt voltatok és néztétek. Folytatjuk, valószínű jövő héten, mert mindenképp tetszik. Jó. Úgyhogy további szép estét, aki érdeklődik holnap 10 órától e-sportóra, várok ott is mindenkit szeretettel. Hát, mondom, legközelebb játék, meg szerintem csütörtökön, de majd meglátjuk, a se kizárt, hogy hétvégén. Na, nagyon szépen köszönöm, így van, Ninja Raccoon, holnap 10-kor ugyanitt. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, kívánok további szép estét, szevasztok!